Gyönyörű környék. Az egyik leszálló. Ez egy csodaszép szálloda. Nem semmi, mi? Csak kár, hogy repülni nem lehet. És nézzük a hegyeket is. És valahonnan onnan indultunk. Valahol ott kóvályog a Németh Gyuri előttem. Kimi, megjött a kaja. A leszállókat hagyd magára. Gyere enni. Köszi. Tehát jó, úgy látom, hogy ez a hármas mind megy a hotelhez, tehát nem ide fognak leszállni. Jó, még a Hovanyeszkisi megy a Székma 5-ösre, a 6-osra utázunk, szerintem nem is be fog érni, de azért... És ilyen a tenger, valami eszméletlen szép. Na hol van Gyurcika? Ott leszállt. Hát valahol odáig én is el fogok jutni. Na jó, lassan elteszem a kamerát, mert le kell szállni.